Sziasztok, én Ádám vagyok, és elérkeztünk a Minecraft túlélő sorozatunknak a 11. részéhez. Már 11 része játszunk, nem kis idő. És ahogy ígértem, a mai részben át fogunk menni a Netherbe. Én már egyébként lepakoltam, illetve magamhoz vettem a szükséges eszközöket. Szóval igazából minden készen áll. Remélem, hogy egy jó Nether fogunk kapni. Mondjuk közel egy erődhöz. Történelmi pillanat, indulás. És már generálja is. És tölt. Domborzat betöltése. És itt vagyunk. Megjöttünk a Netherbe. Hát nagyon érdekes helyen vagyunk. Őszintén megvalva, kicsit szerintem lehetne jobb is. Óriási lávatenger. De egy kicsit följebb kéne vennem a látótávolságot. És így gáztot hallok. Kellemetlen. Viszont szedek ilyet. Valamennyi ilyet szedek, dekorációnak igazából jó lesz. Egy ilyen tömböt kiszedek, annyi elég is. És hát, mit tudunk itt csinálni? Hát nyilvánvalóan mindjárt megjelölöm ezt a Nether portált. Leszcreenshotolom, és akkor már nem hagyhatjuk el. De sok van. Nagyon-nagyon sok lesz. Nem baj, szerencsére ugye a vastrákányon eléggé gyorsan ki lehet szedni. Na, fogjon már el. Ennyi igazából bőven elég nekünk, de nem szeretném így félbe hagyni. Bár lehet az lesz, mert ez még... Úristen, ez mekkora. Jó, oké, ezt hagyjuk. Azt ott még kiszedem, azt a kicsit. Egyelőre ennyi elég, ilyen úgyis csomó van a Netherben. És most nem hallom egyébként a gáztot. Minden esetre szedek valamennyi kvarcot is. Ugye kvarcból szeretném majd megcsinálni a Nethernek a bejárati részét. Szóval kell most a kvarc. És ugye erődöt kellene majd keresni. Szóval... Hopp! Ez ilyen kellemetlen helyzet. Zombival látsz ember, jó, annyit nem sebös szerencsére. Mondjuk azért nem kellemes, meg a ruhámat is kophatja. Jó, akkor innen szedjük a kvarcot. Ennyi volt a vastrákány? Hűha! Nagyon gyorsan elkapott. Jó, kvarc megvan. Ne! Adjál! Úgy lement az életünk ettől. És hát akkor én azt mondom, hogy arrafelé nézzünk körül. Illetve igen, ezt így gyorsan bejelölöm. Azt mondja, hogy király. És akkor ide most már bármikor vissza fogunk találni. Itt van ugye a portálunk. Remélem, hogy erre azért lesznek még dolgok. Soul Sand, majd az is kell. Ásot azt hoztam. Jó, ebből is kiszedek valamennyit. Egyelőre minden ilyen anyagból szedek valamennyit. Nem túl sokat, de azért valamennyit szedek, mert kelleni fognak. Ez is például majd, hogyha találunk egy erődöt. Akkor oda kelleni fog. Úgyhogy ugye bibércsókot akarok termeszteni. Nem szedek belőle túl sokat, szóval az összes biztosan fogom kiszedni. Valamennyit kiszedek viszont. Még ezt a sort itt. Jó, ez megvan. Glowstone, az is nagyon kelleni fog majd ugye a világításnak. És remélem, hogy arra lesz egy tovább vezető út, mert... Nem túl bizalom gerjeszti ez a Nether. Talán ott van egy továbbvezető út. Remélem. Nagyon gyorsan itt ki a cselkárnyom, ugye. Hát... Nem tudom. Volt már jobb Netherem is. Jóval jobb Netherem is. De most remélem, hogy egy gáz kirobbantja alólam az utat és meghalunk. Jó lenne. És hát akkor glowstone-dás szedés. Ez egyelőre annyira nem izgalmas a Netherben, hogy az anyagokat, ugye az új anyagokat ki kell innen szedni. Mert hát szükség van rá. Viszont ez a rész szerintem teljes mértékben netheres lesz. Szóval igen. A világítások ez nagyon-nagyon jól fog jönni. Jól is néz ki, hogy beépít ilyen lámpába úgymond. Légy szíjjárjam el? Hát egy részét elértem. Hogy? És akkor valahogy oda le kéne jutni.
Talán de itt elkezdek lefelé ásni. Nem, itt nem kezdek el lefelé ásni. Hogy kéne lejutni? Várjunk, ez így nem jó. Ez így nagyon nem jó. Lehet egyébként azt kéne, hogy el kéne kezdeni így mondjuk ásni lefelé, vagy befelé, vagy valamerre ásni. Itt mindenhol láva van? Hát nem hiszem el. Jó, mondjuk a Nether az egy ilyen hely. Eléggé sok a láva. Ha valamiért szükség lesz majd lávára, akkor most már szerencsére tudok ide is jönni. Találtam itt egy kis kvarcot, hát kiszedem. Kvarcot ugye kell. Ezt a magma blokkot még nem tudom, hogy mire fogom használni, de valamire csak jó lesz, ha más nem dekorációra. Oké. Okay. És akkor gyerünk tovább. De nagyon óvatosnak kell lenni. Mert lehet ugye mindenhol láva. Megpróbálok lemenni arra a szintre is, hát ha belások valami továbbvezető útba. Hát nem túl jó Nether egyelőre, nem vagyok megelégedve vele. Megnézem, hogy erre felé mi van. És igen, lent vagyunk. Valahol ott voltunk fönt is, és ez ennyi. Hiha! Hát ez nagyon kellemetlen, ez nagyon kellemetlen. Oké, ez megvan. Itt is van még kvarc. Hát igazából ezt a kvarcot ezt kiszedem, mert tényleg szükség lesz rá. Egyébként lehet, hogy az lesz, hogyha itt tényleg semmilyen út nem vezet sehova, hogy megpróbálom valahogy újra generálni a Nethert. Mondjuk azt nem tudom, hogy meg lehet-e úgy oldani, hogy kiütöm ugye a pokolkaput, és esetleg újra. Azzal nem biztos, hogy újra generálja, az a baj. Nem tudom, lehet, hogy van valami ilyen módja. Ha van, akkor most nem jönnék rá. Ebben a részben még megpróbálni. Ezben hallok egy gáztot nagyon hangosan. Mert ez nagyon-nagyon gyenge. Ennél azért jóval jobbra számítottam. Hát ha valamiben reménykedtem, akkor ez egy jó kis Nether, de hát sajnos ez is ennyi. Szóval hát most még itt körülnézek, hát ha van itt valami, aztán utána megpróbálom újra generálni, mert ez így nagyon gyenge. Szóval ezt a gázt, ezt nagyon-nagyon hangosan hallom. Talán fölőle mi jöhet? Vagy pont, hogy alólam? Nem tudom. Mert nagyon hangosan hallom, és valahonnan itt áll. Nagyon hangos. Talán erre megpróbálok elmenni. Kedvenc blokkom, magma blokk. Megpróbálok erre menni. Aha, itt van egy út. Itt van egy út. Ezt talán meg kéne nézni. Vagy hogy fogok én visszatállni, azt nem tudom. Ide megjelölöm, hogy erre kell menni. Rakok le néhány helyre egy blokkokat. Hát, remélem, hogy ez átvezet valami nagyon király kis helyre. Nem úgy néz ki. Hát már mondjuk van itt folytatás, oké. Akkor viszont szedem a kvarcot. Úgy. Jobb, mehetünk tovább. Utat. Erre van az új világ. Ó, még kvarc. Hát igen, a kvarcszedés az nem a legizgalmasabb feladatok közé tartozik, de hát... De muszáj. Nagyon szép kis díszítő anyag, szóval... Kelleni fog. Remélhetőleg találunk majd egy erődöt, mert az nagyon-nagyon-nagyon fog kelleni majd minden téren. Majd, hogyha potikat kell főznünk, ha valamiért őrlenkorra van szükség, vagy őrlenkrúdra, ugye. Itt hát, ha lesz valami zombi, a malac embereket már látok. Közben folytatom a kvarcedést. Kvarcban legalább nem lesz hiány, szóval az még egy ilyen Netherben is bőven spawnol. Jó, ott még van egy kevés. Talán nem is olyan kevés. Na. Oké, mehetünk tovább. Valami értékesnek mondható, mondjuk egy új hely, egy új terület. Olyan, mint hogy egy bányában lennék. Vezet lefelé egy út. Nagyon kemény. És az ércek azok pedig ugye a kvarc. Hát ez egy zsákutca. Tényleg olyan, mintha egy barlangban lennénk. Nagyon hasonló a kialakítása. Akkor viszont folytatódjuk a kvarcszedés. Juhéj! Mindenki tudom, hogy erre vágyik, hogy azt nézhesse, hogy én kvarcot szedek. Ott van még kvarc. Jó, elfogyott, király. Ott van még egy kicsi...
Jó, azt most ott hagyom. És akkor nézzünk egy másik utat, itt nincs semmi. Tényleg, mint hogyha barlangban lennék, lezárom az utat, itt nincs semmi. Onnan jöttünk, akkor még van ez az út. Aztán, ha nem jön be, akkor az probléma. Kvarcot majd visszafelé kiszedem, mert van egy olyan érzésem. Ez is sajnos zsákutca lesz. És igen. Hát ez kellemetlen. Na jó, kiszedtem a kvarcot, és most már jövök visszafelé. Arra, ugye? Azt hiszem arra. Hol vagyok? Már most sikerült eltévednem? Vicces lenne. Közben itt még találtam egy kvarcot. Nem bírok ellenállni egyszerűen a kvarcot. Muszáj kiszedni, muszáj kiszedni. Úgy, megvan. De minden jöttünk valahonnan. Valahonnan innen jöttünk. Ehehe. Ahó. Ki szeretnék jutni? Ki fogunk egyébként találni, mert azért annyira nem volt ez bonyolult barlangrendszer, de kicsit aggaszt, hogy nem találtam meg egyből a kijáratot. Azt még valahogy elérem. Elérem szerencsére. Elérem. Jobb, ennyi elég. Kvarcból is most már, mennyit szedtük már kvarcból. Király. De akkor is kiszedem még ezt. Egyébként ugye 4 darab kell egy darab blokkhoz, szóval eléggé sok. Nem állt, hogyha van bőven, mert hamar elhasználom. Főleg, hogy olyanokból még lépcsőt is kell csinálni, szóval attól még nagyon messze vagyunk. Ott van még 4 darab, ezt még gyorsan kiszedem. Áú! Ezben éget a blokk, vagy mit csinál ez? Még mindig keresem, hogy merre kell visszajutni. És még mindig nem találom, ami a vicces. Itt van egy felfelé vezető út, de szerintem nem az. Valahonnan innen jöttem le, nem? Hihetetlen, hogy sikerült eltévednem. Nem hiszem el! Na jó, vissza fogok találni, de lehet, hogy majd azt kell, hogy megjelölöm, hogy melyik út biztosan nem. És most az a célom, vagy az a tervem, hogy hazamegyek. És megpróbálom újra generálni a Nether-t, mert hát ezzel a Nether-höz fűzött vágyaimnak konkrétan vége is. Nem tudom, merre kell. Erre már voltam, nem erre kell menni. Akkor merre? Tényleg eltévedtem. Erre? Itt van, megvan végre! Húf! Na, csak kiszenvedtem. Jó, azért ide építek egy kis lépcsőt. És itt. Igen. Na és akkor most még vissza kéne találni a portálhoz. Ott van valahol, ott. Hát ez a Nether egyelőre nagyon-nagyon gyenge. Nagyon-nagyon gyenge. Erre kell jönni, ugye? Nagyon remélem, hogyha van valami módja annak, hogy újra tudjam generálni. Mert hát ez nagyon-nagyon gyenge. Gyerünk fel! Úgy. És ott a portál, oké. Ezt a kvarcot még kiszedem, hogyha már újra lehet generálni, akkor lootoljuk már ki ezt, ahogy hívják ott. Bár attól tartok, hogy nem, és akkor viszont nagyon-nagyon nagy szívás van. Mert akkor tényleg nem tudom, hogy mit fogok csinálni. És már benne is vagyok a kapuban, szóval irány haza. Hát azt terveztem, hogy az egész részt itt a Netherben töltjük, de nem. Szóval... először is megpróbálom azt, hogy csak ezt a kaput ütöm szét. Vagy ezt nem is lehet? Nem is lehet. Akkor viszont szét kell ütnem egy obszidián. És akkor remélem, hogy újra generálja. Attól félek egyébként, hogy nem. Könnyen lehet. Hiha. Na? Szerintem... Nem fog sikerülni! Nem jött be. Ez nem jött be. Ehá, az úgy vicces. És hogyha... Na várjunk. Hogy kéne ezt megoldani? Ha lebontom az egészet, akkor sem fogja megoldani. Nem valószínű. Azon gondolkodom,
kéne építeni egy másik kaput. Hű, azzal viszont lehet, hogy nagyon összezavarom a rendszert. Azzal, hogy tényleg nem értek hozzá, és nem biztos, hogy ez jó ötlet, amit csinálok. Viszont lehet, hogy elmegyek akkor obszidián szedni. És akkor kiderülne utána, hogy nem működik, sőt, még mondjuk el is vesztem ezt a házat. Hát annak nagyon-nagyon tudnék kerülni, szóval... Akkor viszont elmegyek a sivatagba. Ez milyen messze van. Mindegy, lényeg, hogy elmegyek obszidiánt szedni, mert hát nincs elég. És akkor majd, hát ha úgy megoldódik. Nem tudom, tényleg nem tudom, hogy kell újra generálni, hogy egyáltalán lehet-e. Mert abban sem vagyok egyébként biztos, egyáltalán. Azért megpróbálkozom vele, mert ilyen nedörrel nagyon-nagyon-nagyon nehéz dolgunk lenne a későbbiekben. Szóval én megyek obszidiánért. Na itt vagyok már a sivatagban, ott már látszik is az épületem. Épületnek nem nevezném, de építményem inkább. Amit ugye építettem, amikor megtámadtak a szörnyek. És hát most 10 darab obszidiánt ki kéne szednem. Szóval én nekiállok, aztán nagyon-nagyon remélem, hogy nem fölösségesen fogom kiszedni. Valami erre azért reméletileg majd tudom használni. De azért jó lenne, hogyha sikerülne újra generálni. Hogyha egyébként valami más módszer van rá, és soha az életben nem találnám ki, akkor a komment szekcióban kérlek írjátok meg, hogy lehet újra generálni a nedőt, mert fogalmam sincs. Ha ez nem működik, akkor tényleg nincsen több ötletem, szóval a komment szekcióban, hogyha esetleg már előre tudjátok, vagy végignézitek a videót, hogy ez nem fog sikerülni, akkor légy írjátok meg, hogy újra lehet-e, és hogyha igen, akkor hogy. Na jó, ott találkozunk. Na közben beestredett, és én még itt vagyok a sivatagban, szóval nagyon-nagyon kéne futnom haza, mert nagyon sok a szörny. Körbenéztek a sivatagban, és mindenhol a szörnyek, szóval én futok is, arra lakunk, ugye? Innen még azért eléggé messze, illetve egy mezőn is át kellem, szóval ez még érdekes, ez egyelőre egyébként még nem tudtak megsebezni, nem is olyan tudnak üldözni, szóval gyorsabb vagyok náluk. És az ott már a falu. Szóval nem vagyok már annyira messze. Már mit járatom vagyok, de nagyon-nagyon sok a szörny, nagyon-nagyon sok a skeleton, illetve ott már vannak boszorkányok is. Hú, ez majdnem el is talált. Au, ez viszont már el is talált. Szóval gyorsan be kéne menni a házba, és remélhetőleg tudok aludni. Te mit keresel itt? Hello. Téged kihívott meg. És elértük a szörnyvadász achievementet. Egyébként most lehetséges, hogy újra el kell majd élni a mérföldköveket, mert most egy másik szerverről játszom, szóval hát lehet, hogy ezzel még lesznek problémák, főleg úgy, hogy ugye az lenne a sorozat célja, hogy az összes elérjük, de nem baj. De megpróbálok először is egy olyat. Most gondolkodom nagyon, hogy ez hogy kéne. Mondjuk csinálok ide egy gyors kaput. Adj. Aztán meg ha nem jön be, meg ezt amúgy is le kell rombolnom, szóval még egy jó kis obszidián bányászat lesz nekem. Megnézem, hogy hát ha így esetleg valami... Hogyha ugyanoda tud vinni, vagy fog vinni. Átment a kis zombi, oké, nekem ez így is jó. Ott majd találkozunk. És ugyanoda visz. Kis zombi, adjál már! Mini zombi! Na. Akkor viszont... Viszont hogy kéne? Hűha! És hogyha gyűjtném ezt... Vagy mondjuk ebből egyet... Mondom, gyűjtnék ebből egyet... És a másikból maradna... Esetleg... Nem tudom... Visszarakom. Nem a fákját, hanem az obszidiánt. Aztán ha nem, akkor... És sajnos nem is lehet megoldani. Akkor nincs más választás. Ezzel a ledőrrel kell játszani. Itt van nálam a Flinten Steel. Egy dolgot még megpróbálok, hogyha innen ütök ki, koordinátám az van. Csak nehogy itt ragadjak. Flinten Steel van nálam. Oké.
Hát ha valami. Valami. Hát. Itt dob ki, és nem. Hát nem tudom. Fogalmam sincs, hogy ez hogy lehetne megoldani. Tényleg nem tudom, hogy ez hogy lehetne. Hát minden esetre akkor ezt én itt most lebontom. És nem tudom, fogalmam sincs, hogy ezt hogy lehet megoldani. Mondom, kommentben, ha tudjátok, hogy esetleg meg lehet oldani, akkor írjátok meg, mert fogalmam sincs. Sajnos, ezt nem tudom. Ha meg nem lehet, akkor tényleg probléma van, mert hogy abban a ledőrben nem nagyon fogunk találni erődöt, abban szinte biztos vagyok. A többi az annyira nem is nagyon aggasztana, csak hát ugye az őrlánk por, meg az őrlánk rúd, ami mindenhez kell. Na jó, ezt gyorsan lebontom, aztán nem tudom, megyek vissza a ledőrbe. Na jó, most már a legutolsót szedem. Hát nem tudom, hogy ezt hogy lehet megoldani. Fogalmam sincs. Ezt már egy párszor elmondtam, na mindegy. Van most plusz 10 obszidiánunk. Ugye, de. Hát oké, akkor viszont megyek vissza a netherbe. Hopp, csak közben a kajám az elfogyott. És akkor megpróbál, nem tudom mivel kéne abban a netherben próbálkozni, mert ez azért eléggé nagy probléma. Oké, viszem a marha húst. És akkor innen vissza a netherbe. Hát menjek a pokolba, na gyerünk. Ja, igen, ezt még be kell gyújtani. Hát sajnos ez így nem megoldás. Sajnos ez így nem működik. Azon gondolkodom, hogy lehet, hogy elkezdek arra felé építkezni, hát ha találok valamit, mondjuk ott a túloldalt. Bár nem hiszem, mert akkor az ilyen nedörök azok általában teljes egészében olyanok, szóval akármerre elmész, mindenhol ilyen lesz. Szóval legjobb az lenne, hogyha újra lehetne generálni, de hát nem tudom, hogy lehet-e. Au. Ez gyönyörű volt. Szerencsére sikerült kimenekülnöm a lávából. De sikerült a lávába beleesnem. Hát ez fantasztikus. Nagyon gyorsan visszamegyek az utcaimért. Szerencsére sikerült kimenekülni a lávába. Amikor beleestem, akkor láttátok, hogy ki is dobtam a csákányt. Hogyha ez most hardcore lenne, akkor én már régen alatt lennék, már. Mindegy. Szerencsére sikerült kimenekülni a lávából, és így megmaradt a cuccaim, ha minden jól megy. Igen, ott is vannak még. Oké. Minden cuccom megvan. Szerintem minden cuccom megvan. Várjál. Hát ez gyönyörű volt. Na jó. Akkor azt az utat azt hagyom. A gyémántcsákány megvan, az ásó megvan, jó, megvan minden igazából, a flintesztél megvan. Ezt vegyük úgy, hogy nem látta senki. Hopp, majdnem még egyszer beleestem. És itt le, ugye? Igen, itt le. Hát ha arra még van valami tovább vezető út. Nem tudom. Erre szépen elmegyünk, és arra felé kéne körülnézni. Nem látok túl sok esélyt arra, hogy ott lenne bármi érdekes. Hogyha már lenne egy erődítmény valahol itten, a közelségben, milyen jól megfogalmaztam, akkor igazából maradhatna ez a nether, mert annyira sok időt amúgy sem akartam a netherben eltölteni, mert fölösleg is igazából. Egyedül egy erődöt szeretnék találni. Quarcból most már szerintem van elég, meg hát ez igazából bárhol lehet találni. Szóval én most itt ássak előre. Quarc, ja most nem kell. És hát ha találok valami normális helyet. Hagyj már megint ez. Jó, most itt vagyok, azzal ugye onnan jöttem. Nem lett volna egyszerűbb átépítkeznem?
Sokkal gyorsabban itt lennék, nem mindegy. Lávatenger mindenhol, hiha. Errefelé még láttam egy utat, szóval itt még gyorsan megpróbálok átépítkezni. Egyébként közben nyomom a shiftet, hogy esetleg lávával találkoznék, akkor ne essek bele. Jó, átértünk a túloldalra. Hát igen, itt se nagyon van más igazából. Kocsi maradsz. Hát igen, itt is ugyanaz a fajta nether, úgymond. Hát ez így nagyon kellemetlen, ez így nagyon-nagyon kellemetlen. Megpróbálok itt errefelé még eljönni, de hát... nem valószínű, hogy találok bármit is. Csak egy erőt kellene, mert utána igazából... azzal, hogyha találnék egy erődet, azzal már meglennék, tényleg. De hát... Nincs sok esélyre. Azért megpróbálom, mert az ilyen lávatengerek közepén szoktak lenni, de... hát nem tudom. Valahol erőd. Hát... van glowstone, azt kiszedem. Ott van, már eléggé messze eljöttünk egyébként, szóval... valamit csinálni is kéne a jelöléssel. Na mondjuk végig a lávató mellett jöttünk, szóval annyira nagy baj nincs. Meg hát ugye van koordinátánk is, szóval nem fogunk eltévedni. Ezt a glowstone tömböt még kiszedem, aztán igazából bármikor vissza tudunk érte jönni. Úgy, megvan. Egy. Tökéletes, mehetünk tovább. Itt esetleg valami, mondjuk ott a lávatenger közepén, lehet, hogy egyébként följebb kéne vennem a látótávolságot. Hol van? Videóbeállításod. Mondjuk ez így most lehet, hogy egy kicsit laggolni fog. Jó, inkább visszaveszem. Úgy. Hát nem láttam, de mondjuk sokkal többet nem is láttam, csak lávát. Hop. Jaj, de gyorsan jön. Hát nézd oda. Nézd oda, mit képzelsz? Au! Na megint meg fogom állni, nem akarok meghalni. Idáig azért nem szívesen jövök vissza. Hol a kaja? Egyénk. Ne, nem akarok meghalni. Félszívem volt már az előbb. S így éltem túl. Ha most nem ettem volna, akkor biztos halál. Kétszer is meghalthattam volna bőven. Oké. Nyugi, nem történt semmi baj. Gáztot hallok. Kedvencem. Hát ez így nagyon veszélyes. Nagyon-nagyon veszélyes. Ott a gázt. Hagyjál! Eltalálom. Ez is azt hiszem egy... achievement. Telibe! Hogy nem találtam el! Megvan! És igen, megvan az achievement. Aha. Hát az se az. Ötletem sincs. Hát ez bizonyám eléggé nagy pech. Na jó, visszamegyek a portálhoz, aztán lassan ideje lehet zárni ezt a részt, mert már így is eléggé hosszúra nyúlt. És hát annyira sok minden nem is történt benne. Jó, mondjuk meghaltam, és leesett teljesen az XP szintem. Na most még az lesz a vicces, hogy megtaláljam, hogy honnan jöttem. Valahonnan erről, ugye? Itt be? Jó, itt. Oké. Na jó. Itt építek szépen egy hidat, egyébként most már nagyon-nagyon közel vagyok a portálhoz. Ha itt átélek, akkor már ott is vagyok. És igen, ott a portál. Visszatértünk, arra még... ugye arra el kéne még nézni valamikor. Viszont már nem most. Akár majd a következő részekben. Nem tudom. Vagy lehet, hogy majd videón kívül nézek el arra, hát ha... nem tudom, mennyire izgalmas az, hogy én itt mászkálok a netherben. Nagyon-nagyon kéne egy erődítmény, de nem fogunk találni valószínűleg.
Valószínűleg így fogok a szélén végig építkezni. És akkor hát, ha itt találok valamit. De ezt nem most kéne csinálni, mert most el kéne köszönni, Ádám. Azért is csinálom, nézzétek. Jó, hagyom. Az ott nem kell. Hát ez itt nagyon-nagyon veszélyes, és hogyha itt beleesek, akkor az halál. Akkor ez biztos halál. És akkor minden cuccom oda levesznek. Ezt inkább kétszer is átgondolom, hogy mikbe megyek bele, de hát muszáj lesz, mert erőd nélkül nem nagyon tudom már mit csinálni. Jó, mondjuk nyilvánvalóan lehet, de vannak olyan dolgok azért, amiket viszont nem. Szóval igen, ez egy kicsikét kellemetlen. Hát, viszlát, Nether, nagyon-nagyon fogsz hiányozni. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, illetve iratkozzatok fel. És komment szekcióban kérlek írjátok meg, hogy ezzel a nederös dologgal mit lehet kezdeni. Egyébként most is nagyon jó vagyok, hogy az éjszaka kellős közepén köszönök el. Mindegy, remélhetőleg még nem támad meg semmi, például nem egy creeper. Én Ádám voltam, sziasztok!